Sziasztok! Mai napon a tudatosságról lesz szó. Útnak indítottam az impulzus videót. Ugye az impulzus videók azok fölvetnek egy-egy témát, és a lehető legrövidebben, legtömörebben egy gyors választ, egy instant választ próbálnak ráadni, de valójában aki mélyebben gondolkodik, és valóban tudatosan tér a fejlődés útjára, az szeretne a dolgok mélyére látni, és ezek a kifejtős videók ezt a célt szolgálják. Az impulzus videók megadják neked a kezdő löketet arra, hogy elgondolkodj egy-egy témán, és én pedig további segítséget nyújtok neked abban, hogy ezeket a történéseket, energiákat, hát attól függ, melyik videó miről szól, mélyebben meg tud érteni. Az impulzus videóban azt mondtam, hogy a tudatosság nem múlt feldolgozás. Valóban, ugyanis rengeteg eszközt adnak a tudatossághoz rendelve. Ilyenek például a pszichológia, a pszichiátria, a különböző pszichodrámák és családállítások, egyebek, amelyek sokszor hajlamosak, bár legkevésbé a pszichodráma ezek közül, de hajlamosak beleragasztani az embert a múlt sérelmeibe, azt analógizálni hosszasan, miközben telik, ketyeg az idő, és a tudatosságunk pedig nem máshol van, mint a jelenben. Itt a jelenben vetjük el a jövőnk magjait. Nem érdemes túlzottan sokat a múlttal időzni, hiszen a lehetőségeinket veszi el tőlünk. Ez a későbbiekben részletesebben ki is lesz fejtve a tudatosság témájánál, abban, hogy miben rejlik maga a tudatosság, mi a magja, és azt is végigvesszük majd, hogy a tudatosság fejlődésének milyen szakaszai, milyen útjai vannak. Amit az impulzus videóban elmondtam, az az, hogy a bölcsesség, a hála és a szeretet együttes működtetéséből alakul ki maga a tudatosság, miszerint a jelen pillanatban, a mindenkori pillanatban együttesen működtetjük ezt a hármas energiát. Én ma már ezen keresztül megértettem a tudatosság gyökerét, az egész rendszerét. A tudatosság bölcsességre, hálára és feltétel nélküli szeretetre épülő mechanizmusát, és végigvettem igazából számtalan elméletet a tudatosságról. Próbáltam fürkészni, kutatni, nem találtam megfelelő válaszokat. Mindenhol valóban beszélnek, tanítják, fejlesztik a tudatosságot, de nem találtam megfelelő választ arra, hogy mi is a tudatosság. Ugyanis nagyon sokszor mondják azt a tudatosságra, hogy a tudatosság nem más, mint a jelenlét, a tudatos döntések, az érzelmek tudatos kezelése, nem is tudom, miket szoktak még mondani mindezekre, egy észlelés. De voltaképpen lássuk be, hogy ezek mind tudatossági aspektusok, mondjuk így, vagy tudatossági eszközök, és nem maga a tudatosság. És ugyanez a kis keveredés valahol felfedezhető egyébként a keleti kultúrában is, de ott is inkább a tudatosságnak a szintjeit elemezik, és nem annyira magára a tudatosság miben létére adják meg a választ.
Én szeretném, hogyha végre valamiféle jó válaszsal, értékadó válaszsal tudnék a számodra szolgálni, de arra kérlek, hogy mivel ez tényleg egy olyan téma, amit legalábbis én számomra nem tudott még senki exaktul megfogalmazni, ezért arra kérlek, hogy amiket én elmondok, azokat is bátran kérdőjelezd meg. Hogyha úgy érzed, hogy a tapasztalásaiddal rezonál az, amiről én beszélek, akkor haladjunk együtt ezen a tudatosságfejlődési úton, de nem biztos, hogy a te megéléseidnek megfelelő lesz az én válaszom, bár bízok benne, hogy tudok tényleg olyan újdonságot, olyan értéket adni a mostani előadással, ami majd elgondolkodtat téged, és közelebb kerülsz az igazságodhoz. A tudatosság gyakorlatilag, mint elmondtam, a bölcsességre, hálára és a szeretetre épül, és ebben az ábrában szeretném minél jobban szemléltetni ezt a számodra. Először is tisztázandó az én olvasatomban az, hogy még a spirituálisok nagyrészt azt vallják, hogy az univerzumunk egyensúlyra törekszik. Valójában az én meglátásom szerint az univerzumunk nem egyensúlyra, hanem stabilitásra törekszik. És ez nagyon nagy különbség. Ugyanis az egyensúly állapot az labilis. Bármelyik irányba bármikor billenhet a mérleg nyelve, ha elképzelitek ezt a libikókát, amin gyerekkorunkban is ültünk, akár ültek rajta, vagy akár tehát akár ültek rajta, és be tudták állítani, vagy be tudtuk állítani egy egyensúly pozícióba, akár nem ültek rajta, akkor is be tudtuk állítani egyensúly pozícióba, viszont minimális mozdításra, minimális erőhatásra ez a libikóka már megbillent. És valóban az egyensúly állapota, a mérleg nyelve, az folyamatosan billeg. Nem mondom, hogy ez az egyensúlyra törekvés, ez nem tűnhet validnak egy duális világban, de valójában akkor is a stabilitást keressük. A spirituális körökben szintén azt hangoztatják, hogy a világunk duális, és valóban, amíg nem vagyunk a tudatosság állapotában, addig duálisnak is érezzük a gondolatainkat, az érzéseinket, a hitrendszerünket. Érezzük, hogy valami nem jó, és egyik szélsőségből csapódunk a másikba, egészen addig még nem válunk valóban stabilá. A legegyszerűbb forma, ami stabil, az a háromszög, méghozzá abban az esetben, hogy az egyik élére van állítva. Így áll össze számomra a tudatosság képe. A bölcsesség működtetése nem szól másról, mint arról, hogy a tapasztalataink során feltárjuk az ok-okozati összefüggéseket, és ezek között a újabb és újabb tapasztalások mentén analógiákat vonunk. Analógiát vonunk a régi tapasztalás és az új között, és a régi tapasztalásainkat adaptáljuk a jelen pillanatra. Megnézzük, hogy mi az, ami azonos körülmény, mi az, ami változott, mi az, ami működött korábban, mi az, ami nem működött, ezek milyen viszonyban állnak a környezeti különbözőségek tükrében, és ez alapján hozzuk meg a döntéseinket. Ez még nem maga a tudatosság, ez maga a bölcsesség.
Ha belátod, hogy ez így működik, akkor arra is kész vagy, arra a felismerésre is kész vagy, hogy ez a bölcsesség előbb-utóbb megszüli a hálát. Hiszen egy újabb és újabb helyzetben, egyre nagyobb tapasztalással a hátad mögött rá fogsz arra ébredni idővel, hogy a korábbi tapasztalásaid és azok alkalmazása mennyire megkönnyítik az új szituációban a döntéseidet. Éppen ezért ösztönösen kialakul a hála érzése, és a bölcsesség és a hála együttes jelenléte fogja megszülni magát a szeretetet. Ez a szeretet egy feltétel nélküli szeretet. A feltétel nélküliség állapota az az állapot, amikor feltétel nélkül elfogadok mindent. Ennek nem más az alapja, mint az, hogy a bölcsességemmel és hálámmal belátom azt, hogy az emberiség minden egyes tagja a tudat szintjének megfelelően cselekszik. A tudat szintjének megfelelően éli meg az érzéseit, hozza meg a döntéseit. Ez azt jelenti, hogy senki nem gonosz. Ezért tudsz egyfajta bizalmat vetni az emberiségbe, és abba a lehetőségbe, hogy a tudatszint az igenis fejleszthető, és minél több tapasztaláson megyünk keresztül, annál hatékonyabbá válik a fejlődésünk eredménye, vagy maga a fejlődésünk. Tehát láthatod ezt a stabil háromszöget az ábra közepén, közepébe pedig berajzoltam szürkével a kis nyilacskákat, hogy lásd, hogy a bölcsesség és a hála együtt működik, és a kettő összeadódásából születik meg ez a feltétel nélküli szeretet, de ez a mindenség felé van. Ebben a feltétel nélküli szeretetben igen sebezhetőek vagyunk itt a Földön, ezért határokat kell állítanunk az önmagunk védelmébe. Ezek a határok nem falak, nem falakat építünk önmagunk és mások közé, hanem egyszerűen a mások életébe való bevonódásunkat szabályozzuk. Ez azt jelenti, hogy van, aki életében nem akarunk részt venni, van, akinél pedig azt mondjuk, hogy megszavazzuk számára a bizalmat és a diszkréciót, ami mentén ki tud alakulni az intimitás, amely alapfeltétele lesz a tiszta szeretetnek, ami már egy nagyfokú figyelmet is fog garantálni a szeretetünk célpontja felé. Tehát gyermekünk, kedvesünk, szüleink, barátaink már az intimitás megtapasztalása által észre fogják venni azt, hogy élhetnek a mi figyelmünkkel. Amikor a bölcsesség, a hála és a szeretet együttesen működik, akkor ez a stabil háromszög van, feltéve, hogy a bölcsességre és a hálára építjük a szeretetünket. Ez maga az egység, ez maga a tudatosság fénye, vagy fénytudatosság, ez maga a szerelem, ami szintén a mindenség felé vetett hitből, reményből, bölcsességből, hálából, szeretetből fakad. Tehát ez a szerelem a mindenség felé szól, ez még nem a két ember között létrejövő kapcsolat. Ez a mindenséggel, az egész emberiséggel létrejövő kapcsolat. És ezt egészíti még ki az ábra annyiban, hogy a bal oldalon fölírtam magát az univerzumot, ugyanis nyilván ezt az egészet az univerzumunk fogja közre, és az univerzum működteti. Ennek az univerzumnak van egy kimeríthetetlensége, ami
a lehetőségek széles tárházát biztosítja a számunkra. Amikor az univerzum által kínált lehetőség találkozik a mi tudatosságunkkal, az azt is jelenti, hogy észre fogjuk venni a rengeteg lehetőség közül azokat, amelyek minket leginkább szolgálnak a jelenbe. És amikor ezek a lehetőségek találkoznak nem csak a tudatosságunkkal, ami helyre billenti valójában az életünket, vagy stabilitásban tartja, hanem találkozik a szerelemmel is, mint megéléssel, akkor ebből születik meg az igazi kreativitás, az igazi művészet. Egyensúly állapotban akkor vagyunk, hogyha a szeretetet működtetjük, anélkül, hogy valójában a bölcsességre és a hálánkra támaszkodnánk. Ez előfordulhat akkor, hogyha valaki megkapta az érzelmi intelligencia alapokat az első 3 évében, majd az első hétben fel tudta tölteni az érzelmi bankját a szellem szintjén, viszont valami miatt az értelmi intelligenciája elmaradt az érzelmi intelligenciához képest, és nem tudja megfelelően működtetni a bölcsességet, ennél fogva nem tud megfelelő mértékben megmutatkozni a hálája, és valójában a szeretetre alapoz. Ekkor van az, hogy ez a 3 szög a csúcsára van állítva, és labilissá válik a történet. Ebből a labilitásból még működtethető a mindenség iránt érzett szerelem, de ez sokkal inkább kiélezett a dualitásra, és innét lehetnek azok a művészi alkotások, amelyek nem a letisztult nyugodtságot, a kellemes hangvételt tükrözik, hanem egyfajta zilárdságot, egyfajta lelki háborút mutatnak, hiszen a művész a benne rejlő érzéseket, gondolatokat fogja transformálni, akár zenébe, szoborba, festménybe, bármilyen formában, és érezzük, amikor egy nagyon impulzív műalkotás van, akkor az a művésznek a labilitásáról, a dualitásáról, arról szól, hogy megvan benne a szeretet, de mégis keresi ennek a megélésének a lehetőségét, próbálja stabilizálni önmagában ezt a szeretetet, akkor kerülnek ki ezek az alkotások. Amikor viszont a művész már lélekstabilitásban van, akkor nagyon letisztult és gyönyörű képeket tud alkotni. Jó? Tehát ezt kell tudni az én olvasatomban a tudatosságról, a bölcsesség, hála, szeretet, minőségek egységéről. Azt is el lehet mondani igazából, hogy milyen a tudatosságnak milyen szintjei vannak, nem a tudatosság fejlődésének, hanem önmagának a tudatosságnak van több szintje. A keleti filozófia 8 részre tagolja, de igazából a test tudatosságot 5 részre bontja, és további 3 szintet ad neki. Én egy kicsit a keleti filozófiához képest is másként látom a tudatossági szinteket, de még egyszer mondom, én nem akarok senkit semmiről meggyőzni, nem akarom felülírni a több évezredes írásokat.
Én azt próbálom közölni veletek, ami bennem megfogant, és ami bennem én úgy érzem, hogy valóban egyre stabilabban működik. Tehát van a test tudatosság. Ez nem szól másról, mint a létfenntartási funkciókról. Eszünk, alszunk, iszunk nyilván, jövünk, megyünk, dolgozunk, cselekszünk, mindenfélét csinálunk, sportolunk, és gyógyítjuk is a testünket. Ez maga a testtudatosság, ez az anyagról szól, és ennél fogva az anyagi szerepekről is, a gazdasági szerepeinkről, a társadalmi szerepeinkről. Jó? Tehát ez gyakorlatilag a test tudatosságunk. Van az érzelmi tudatosság, amely a lélek szintjén lakozik, ugye az érzéseink, megéléseink, és ez mutatja leginkább ezt a duális világot. Itt tudunk a legjobban csapongani, itt élezzük ki az azonosulásainkat, itt címkézzünk mindent jónak és rossznak, de ezekről majd még a későbbiekben részletesebben beszélünk. De itt alakulnak ki a szociális érzékeink, a feltétel nélküli szeretet állapota, az ennek a lélek állapotának. Ugye a testtudatossághoz tartozik a bölcsesség, az érzelmi tudatossághoz tartozik a hála, vagy bocsánat, a szeretet, az érzelmi tudatossághoz tartozik a szeretet, és e fölött van a szellemi tudatosság, ami a hála, a hit, a remény. Ide tartozik a tudatosságunkhoz a világképünk letisztítása, az univerzumunk törvényeinek tudatos alkalmazása, és ezeknek a törvényeknek ennél fogva tényleg az átlátása. Ez a három létezési síkunk van: test, lélek, szellem, illetve testtudatosság, érzelmi tudatosság, szellemi tudatosság. De között a három réteg között van két közbenső réteg, és erről nagyon fontos, hogy szót ejtsünk. A testtudatosság és az érzelmi tudatosság között, vagy a test és a lélek között ott van az öntudat, az ego. Miről is szól ez? Ez is sokféleképpen meg van fogalmazva, és én egyiket sem találtam eddig még meggyőzőnek, de az én olvasatomban a következő történik. Az univerzum is és az ember is stabilitásra törekszik. Amikor a testtudatosság, az a tudatosságunk legalsó szintje, az ugye ösztönösen is elkezd kialakulni, hiszen éhesek leszünk, szomjasak leszünk, érezzük, hogy mozgásigényünk van, nem tudunk tovább ülni, vagy aludni, vagy feküdni, de azt is érezzük, hogy mikor leszünk fáradtak, stb. Tehát a testtudatosság az ösztönösen is elindul és fejlődik, az lesz a leghamarabb stabil, vagy közel stabil állapotban. Amikor az érzelmi dualitást elkezdjük megtapasztalni, és ott az egyensúlyozásra törekszünk, és mindig a mélypontokról fel akarjuk magunkat hozni egy kicsit a magasabb megélésekhez, akkor ezt a jobbra-balra billegést, ezt a labilitást gyakorlatilag az öntudatunk, az egónk ezt észleli, és meg fog próbálni minél stabilabb pontot keresni. Amikor a test és az érzelem, vagy a test és a lélek között vagyunk, tehát a testi funkciók és az érzelmi világunk között vagyunk, akkor ezt a stabilitást, ezt nyilvánvalóan a testnél fogja megtalálni. Meg fogja keresni az agyunk működésében, a gondolatainkba,
meg fogja keresni azt, hogy mivel tud téged az anyag szintjén motiválni. Amikor labilitásban vagy, és mindegy, hogy pozitív vagy negatív irányba billensz, de amikor labilitásban vagy, akkor súgni fog neked az egód. Azt mondja, hogy te nem ezt érdemled, te neked nem kell ezzel foglalkoznod, mindenkivel baj van körülötted, fogalmazzunk így, mindenkivel baj van körülötted, egyedül te vagy a tuti, mi meg fogjuk együtt találni a magunk stabilitását, nem kell velük senkivel se kell foglalkozni, zárják ki mindent, nem kell megélni az érzéseidet, söpörd a problémát gyorsan a szőnyeg alá, mert stabilá akarok válni. De ha te elkezded működtetni a bölcsességedet, majd a háládat, és együttesen létrehozzák a szeretetet, és azt elkezded működtetni, először csak rövid ideig tudod, aztán egyre hosszabb ideig fent tudod tartani az együttes működtetést, akkor arra fognak ezek sarkalni, ez az egység, arra fog téged sarkalni, hogy ne söpörd a szőnyeg alá, lássál mögé, a dolgok mögé, értsd meg, hogy mi van. A bölcsesség erre fog téged hajtani, hogy tárd fel az ok-okozati összefüggéseket, mert jön a következő hullám, amikor megint ezzel szembe fogod találni magad, és a szőnyeg alatt eltaposott információkat hiába akarod kirángatni, még azt meg kell érteni. Itt vagyunk a jelen pillanatban, most értsük meg. Jó? Tehát az ego, az gyakorlatilag önkéntelenül belép a képbe, mert elkezd a lelked dualitásba kerülni, gyerekként kevésbé éljük meg a dualitást, felnőttként egyre inkább a kapcsolati csalódásaink véget is, egyre inkább kiéleződik a dualitás, egyre instabilabbá válik az érzelemvilágunk, az egónk ezt észleli, stabilá akar minket tenni, vissza akar minket horgonyozni az anyagi síkra, és azt fogja mondani, hogy büntesd meg őt, vagy jutalmazd meg, de minden esetre térjünk vissza az anyag szintjére, és ekkor van az, amikor valóban az anyag szintjén büntetünk, a szavakkal büntetünk olyanokkal, hogy keresztbe teszünk, keresztbe szervezünk, stb. Ezek az egónak a kis játékai, amivel a testiségbe próbál visszahúzni minket, mert ott volt az utolsó stabil pont a tudatosságunkban. Az érzelmi tudatosság és a szellemi tudatosság között lép be a Buddha tudat, így nevezik keleten. Nem tudtam rá jobb szót kitalálni, én is ezt alkalmazom. Illetve van rá ez a spirituális ego voltaképpen. Jó, tehát a Buddha tudat az a spirituális ego, most biztos nagyon sokan összeráncolják a szemöldöküket ezen, de próbáljuk megérteni, jó? Tehát elérünk az érzelmi tudatosságunkba egy stabilitást. Bölcsesség, hála, szeretet, stabilan, érzelmi szinten a lelkünkben működőképes, nincsenek már éles szélsőségek, nincsenek jók, nincsenek rosszak, megtanuljuk kezelni, sokkal inkább egy kiegyensúlyozott egy stabil lélekállapotba kerülsz. Majdnem, hogy egyesek akár sztoikusnak is minősíthetnek, hiszen nem lesznek kitörő fájdalmaid, nem lesznek kitörő ujjongásaid a jótól, hanem egy stabilitást fogsz mutatni. Amikor megvan ez a stabilitás, akkor a hála lép előre, a szellemed, és a szellemed azt mondja, hogy na most nézzük meg, hogy mindezt a nagy lélekstabilitást minek is köszönhetjük. És elindulsz a szellemi fejlődésben,
Itt viszont viszed magaddal a lelket. Tehát a lélek és a szellem, ők tudatosságban tovább fejlődnek együtt. A lélek nem áll meg a lélek stabilitásánál, hanem a szellemmel együtt emelkedik tovább, és ezért van az, hogy a keleti filozófiában gyakorlatilag a lélek és a szellem nincs külön választva. Viszont azt is tudni kell, hogy amíg az érzelemvilágunk nem lesz stabil, amíg a lelki stabilitásunkat nem érjük el, addig a lélek nem emelkedik. Ugyanis addig a lélek gyógyul, addig a lélek tisztul. És amikor elérte a stabilitását, és összekapaszkodik a szellemmel, akkor kezd el a lélek emelkedni. Viszont ez megint csak egy instabil állapot, sőt, nagyon ijesztő lehet, ugyanis akár a meditációk során feljöhetnek előző életi témák, lehetnek rálátásunk az univerzumunknak olyan szegmenseire, amelyek a mi lelkünket sokkal inkább felháborítják. Szellemiségünkkel ráláthatunk az emberiségnek olyan tudati hiányosságaira, érzelmi tudati hiányosságaira, amelyek bőszíthetnek, bosszanthatnak minket, és ezek kibillentenek minket, akár kibillenthetnek minket a lélek stabilitásából is. A szellem stabilitása még nagyon messze van igazából, amikor elindulunk az emelkedésben. Tehát a szellem az eleve labilis, de ezzel a labilitással újra és újra próbálja sajnos megbillenteni a lelki stabilitásunkat. Ez az úgynevezett spirituális ego, ez is ugyanúgy, mint az öntudat, önkéntelenül bekapcsol, hiszen észlelni fogja a szellemi labilitást, amivel eddig nem foglalkozott, mert az érzelmeinken volt a fókuszunk, az viszont már működőképessé vált, a szellemi hiányosságokra kerülhet a figyelem. Éppen ezért a spirituális ego azért, hogy az embert a maga mi voltjában, stabilitásban tartsa, megpróbálja visszahúzni az utolsó stabil pontra, azaz a lélek stabilitására. Ekkor van az, hogy jó, te már annyi mindent tudsz, te már annyi mindent megtapasztaltál, és nyilvánvalóan, amíg a szellemi stabilitás útján haladunk, addig új szellemi töltéseket is kapunk, meg testi szinten is töltődik tovább a tudatosságunk, de elkezdi majd nekünk a spirituális egónk mondani, hogy te már mindent tudsz, neked elég ennyi, ne menj följebb, nagyon labilis fönt minden, ne menj följebb, te mindent tudsz, hidd el, ezt aztán kezd el tanítani, mondani, stb. Ez a spirituális ego voltaképpen ugyanazt csinálja, mint a másik, egy szinten lejjebb próbál lehúzni, keresni a megfelelő biztos stabilitást. És ezután remélem, hogy nagyjából érthetővé vált, hogy miről is szól ez az egész. Ja igen, tehát a szellemi tudatosság pedig, amikor már az egész letisztul, és akkor most rátérnék egy másik ábrasorozatra, ugyanis ennek az egész folyamatnak most inkább csak a szintekről beszéltünk, és nem arról, hogy mi hogyan alakul ki, illetve az egót azt tisztáztuk, és ez fontos is. De megalkottam az úgynevezett hő-légballon elméletet, ami a tudatosság fejlődését fogja vizuálisan láttatni a számotokra. A hő-légballon elméletnél a következők a legfőbb sarokpontok. Maga a ballon az a szellemünk.
tehát a szellemiségünk. A meleg levegő, ami ezt a ballont táplálja, az a lélek. A kosár az a fizikai testünk, és a kötelek és szövegek, amelyek egy ideig stabilizálják gyakorlatilag a szellemünket, és egyébként máskülönben meg megkötik a lelkünket, ezek a lelki sebeink, a tévhiteink, a hiedelmeink, de jól mutatják azt is, hogy lélek szintjén ezek a testhez való, az anyaghoz való horgonyaink, illetve amikor a ballon teljesen fel van töltve, eléri a stabilitását, ezek a kötelek adják még meg a stabilitást, mielőtt a lélek-szellem emelkedés nagyon durván elkezdődik. De nézzük meg most folyamatában is, hogy ezek az elemek miként tudják metaforikusan, megfelelően ábrázolni a tudatosság fejlődésének a folyamatát. Kezdetben lent van a kosár a földön, ugye az egy nagyon sűrű anyag, és a ballon pedig elfekszik mellette. Ez gyakorlatilag amikor megszületünk. Annyit kell tudni, hogy valójában a tudatosságunk, tehát a szellemünk az jelen van. A szellemünknek van egy tudatosság szintje, amit hozunk magunkkal előző életekből, ezért is már a ballon az ott van, épp csak mivel gyermekként az értelmünk és az érzelemvilágunk még nincs kialakulva, ezért ez a ballon nem tud megfelelően működni. Nincs, a ballon tud, a szellemünk működik, a tudatosságunk nem működik megfelelő spektrumon, nem tudjuk, mi magunk nem tudjuk megfelelően működtetni. De például, ha egy újszülött gyerek például egy narcisztikus anyához kerül, akkor a maga tudatosságával arra már elegendő az a tudatosság, ami még nincs megerősítve, feltöltve, az a tudatosság már arra elegendő lehet, hogy irányt váltson, és hiába táplálja az édesanyja őt a testével, ha érzékeli, hogy az anya érzelemvilága neki nem fog tudni kellő érzelmi töltöttséget adni, akkor mondjuk a fókuszt áthelyezi az apára. Jó? Tehát valamiféle tudatosságunk van, nem teljesen nulláról indulunk, de ezt a tudatosságot fel kell ismernünk, ezt a tudatosságot észlelnünk kell tudni, és bánni kell tudni vele. Ez a tudatosság az, ami gyakorlatilag a teremtés energiájából a bölcsesség, hála, szeretet energiája, mint lehetőség, mint mag, benne van a lelkünkben, benne van a szellemünkben, de ezt az értelmünkkel fel kell tudni fogni, és az érzelmeinkkel meg kell tudni élni. Jó? Tehát nincs külön választva egyik sem. És nézzük meg akkor a folyamatot. Tehát az elején 0-tól 3 éves korig nyugszik ez a szellemi tudatosságbéli ballon, a meleg levegővel próbálják feltáplálni, feltölteni a szellemünket, és ez valóban így is történik. Az érzelmi intelligencia alapokat azt a szülőktől kapjuk meg 0-tól 3 éves korunkig. Itt találkozunk először a legfontosabb érzésekkel. Aztán 3 és 7 éves kor között egyre több meleg levegőbetáplálás megy a ballonba, és egyre inkább kezd a tudat, szellemi tudatunk is felerősödni, és ennek megfelelően
fejlődünk. A gyermek 7 éves koráig voltaképpen a szülők energiájából él. Az első 3 évben, mint mondtam, megszerezzük az érzelmi intelligencia alapokat, de az érzelmi tárunkat a szellemünkbe alakítjuk ki, ezért mondom, hogy ez a meleg levegő betáplálás tökéletesen illusztrál. Ugyanis ha minden érzelem a lelkünkben megragadna, akkor egyszerűen beleőrülnénk, egy óriási zavar és káosz keletkezne. Ezért a lélek a megtapasztalásokat érzelmi szinten elengedi, átengedi a szellemnek, ott elraktározódik, onnan bármikor visszahívhatjuk, azonban állandó jelenlétet nem okoz a lélekben. Ebben az első 7 évben a stabilitást egyértelműen a testünk adja, a testtudatosságunk, ami ösztönösen is elkezd kialakulni. És ez az ábrán lévő kosár azért ezt a stabilizációt, a testünk sűrűségét, nehézségét, a gravitációval való terheltségét, mondjuk így, egyértelműen jól megmutatja, vizualizálja. Tehát első 3 évben kifejezetten, de az első 7 évben is még jelentősen anyaghoz kötöttség van. Az azonosulásaink pedig, amik ezek a címkék, amiket ránk akasztanak, jó vagy rossz, vagy ilyen vagy olyan vagy, ezek az azonosulási alapok már megjelennek, de még nem kötnek minket, mi magunk nem azonosulunk ezekkel, ezek majd a későbbi évek során az oktatási rendszer és ezek alapján fog egyre inkább ránk rakódni. Ebben az első 7 évben kezd létrejönni bennünk az érzelmi dualitás is. Jó, tehát én azt gondolom, hogy ez így érthető, tehát ez a szellemi tudatot szimbolizáló hőlékballon, maga a ponyva, az egyre tágul, egyre feszesebbé válik, ahogy a forró levegővel, az érzelmekkel mi töltjük. Itt még nagyon keveredik a hideg és a meleg levegő, ez az érzelmi dualitást nagyon jól visszaadja. A harmadik fázis akkor van, 7 éves kort követően, amikor a ballon már feltöltésre került. Ez változó, hogy kinek meddig tart ez az időszak, van akinek élete végéig, amit lehet mondani, hogy nagyjából minimum 28 éves korig tart ez az állapot. Ezt a 28 éves kort biológiailag lehet meghatározni, ugyanis durván 28 éves korra fejlődik ki az embernek az idegrendszere olyan szinten, hogy a szellemi tudatosság felé mélyebben is nyitni tud. Tehát a szellemben a lélek által kialakult az első 7 évben az érzelmi bankunk, ezt persze töltjük még utána is. Azonosulásaink, és így a dualitást is folyamatosan próbáljuk feloldani, keressük a magunk stabil állapotát. Ez az ego által szabályozva van, ugyanis ahogy mondtam, hogy belép az ego, és keresi a stabilitást, próbál minket visszahorgonyozni az anyagba. De amikor eléri ez a ballon, ez a szellem, a lélek általi tápláltságot, akkor készé válik gyakorlatilag az emelkedésre. Egyetlen egy dolog van, ami még visszafogja, ezek a kötelek és a kis szövegek, amivel le vannak tűzve. Ezek az azonosulásaink, amit menet közben megkaptunk. Jó vagyok, rossz vagyok,
építész vagyok, coach vagyok, nem tudom én, sportoló vagyok, bármi, amivel mi magunkat azonosítjuk a bizonyítványainkkal, a sikereinkkel, a státuszainkkal, az egyes szerepeinkkel, anya vagyok, feleség vagyok, dolgozónő vagyok, de ezeket az azonosulásokat meg kell szüntetni. Ez a tudatosságnak az egyik legsarkallatosabb pontja. Több minden dolog van, amin át kell látni a tudatosság megfelelő működtetéséhez, a bölcsességünkön keresztül, de ami a legsarkallatosabb, hogy ezeket az azonosulásainkat igenis el kell tudni engedni, mert anélkül a szellemi fejlődésünk nem tud elindulni. Másrésztről ezek a kötelek és szövegek akár szimbolizálhatják azt is, hogy lélekben már stabilak vagyunk, és a lelki stabilitásunk próbálja a szellemet is még stabilan tartani, de valójában a lélekhez köti, a lélekhez húzza le, és nem engedi a szellemet tovább fejlődni. Amikor elengedjük az azonosulásainkat, elvágjuk a szövegeket, akkor kezdhet felemelkedni ez a ballon. Az ego gyakorlatilag, aki ezeket az azonosulásokat nagyon erősen köti, de erről is többféle álláspont van. A spirituálisok szerint ezt az egót teljesen nullára kell redukálni. Nem tudjuk nullára redukálni, és nem is szabad. Az egót ezt szabályozni kell, ugyanis az ego veszi át a veszélyhelyzetekben az irányítást. Amikor nincs időnk arra, hogy tudatosan átgondoljuk azt, hogy most mi történt, ok-okozat, előhúzni a korábbi tapasztalásainkat, a bölcsességeinket, adaptáljuk, stb. Amikor erre nincsen idő, mert dől a fa, és nem tudjuk, hogy ha 2 centivel ugrunk arrébb, az elegendő lesz-e, és jobbra vagy balra ugorjunk, akkor az ego lép be, az öntudat lép be a vezető irányító szerepbe, és ő az ösztöneinkkel vezérelve meg fogja mutatni a helyes utat. De amikor a mindennapjainkat éljük, és nem vagyunk veszélyhelyzetben, akkor igenis az egót szabályozni kell, az azonosulásainkat el kell engedni. De gondoljunk bele egy veszélyhelyzetbe, ha a testünkkel nem engedjük az azonosulást, akkor hagyjuk, hogy ránk dőljön a fa. Ezt senki nem gondolhatja, hogy ezt engedni kell. És ezért segítségünkre van az ego, aki a testtel próbál azonosítani minket, és ezáltal ránt ki minket a veszélyhelyzetből, és oldja fel a veszélyhelyzetet. Például, hogy ne dőljön ránk a fa. Valójában az egónál még azt is kifejteném, hogy hogyan is működünk. Korábban valós veszélyhelyzeteknek volt az emberiség kitéve, szaladt a kardfogó tigris elől, most csak mondok egy példát, vagy vadászni ment, vagy háborúba voltunk, és tényleg valós fizikai veszélyeknek voltunk kitéve. Ekkor az ego, meg az ösztöneink elkezdtek dolgozni, és azon voltak, hogy a sérüléseinket, a fizikai sérüléseinket, a testünket minél inkább mentsék, a sérüléseinket meggyógyítsák, és ennek megfelelően küldték a különböző gyógyító energiákat, mozdították a különböző sejtregenerációs folyamatokat. A mai világunkban már ilyen fizikai veszélynek nincs mindenki kitéve, viszont az érzelmi labilitásunkat ugyanúgy veszélyként érzékeli az egónk, és az ösztöneinknél fogva itt is azonnal próbálja
sejtregenerációt megkezdeni. Csak hogy nincs mire hatnia, mert hogy a sejtjeink voltak éppen nem sérültek. Viszont mivel érzelmileg labilisak vagyunk, ezek a folyamatok pedig beindulnak, ezt egy másik videóban majd a pszichoszomatikánál részletesebben kifejtem, de gyakorlatilag ezek a sejtpótlások akkor is megindulnak, és ezek a sejtek egymásra rakódnak, az egészséges sejtekre rárakódnak, és így lesznek ezek a tipikus sejtbúrjánzások, amik jó vagy rossz indulatú daganattá fejlődhetnek. Tehát ezt is meg kell érteni, hogy az érzelmi síkunkat minél hamarabb stabilizálnunk kell annak érdekében, hogy ezek a látszólagos veszélyhelyzetek, amik csak érzelem szintjén jelennek meg, ezek ne indítsanak be káros folyamatokat testi szinten. És akkor most áttérünk a tudatosság fejlődésének a második szakaszára, amikor is ott tartunk, hogy a ballonunk erős és feszes, a szövegek igazából eltávolíthatók, és megindulhatunk a lelki-szellemi emelkedés felé. Kérdés, hogy egyáltalában menjünk vagy maradjunk ebben a folyamatban, ugyanis a spirituális világ valóban rendkívül ijesztő lehet, márpedig a spiritualitást nem nagyon lehet megkerülni a szellemi fejlődésben. A szövegeket nyilván akkor kell eltávolítani, hogyha emelkedni szeretnénk, vagy dönthetünk akkor is, vagy dönthetünk úgy is, hogy elpakoljuk ezt a ballont, és nem fogunk egyáltalán semmilyen irányba menni, de idővel akkor is el kell távolítanunk ezeket a horgonyokat. Tehát itt a harmadik pontban már elértünk a stabilitáshoz. Nagyon fontos, hogy csak akkor tud a lélek emelkedni, és a szellem, hogyha már stabil állapotban van, hogy ne legyen minden szélnek egyszerű játéka. És itt ezen a szinten kapcsol be, amikor elengedjük a szövegeket, és engedjük, hogy emelkedjen a szellem és a lélek, ne ragadjunk le a lélek stabilitásának a szintjén, hanem további fejlődési igényünk mentén haladjunk, akkor voltaképpen ösztönösen bekapcsol a spirituális ego, ugyanazon az elven, mint amit az előbb elmagyaráztam a test és lélek közötti öntudat vonatkozásában, ugyanígy igaz ez a spirituális egóra is, bizonytalannak érzi a szellemi tudatosságot, ezért próbál visszahorgonyozni minket ezúttal a lelki stabilitásba, hiszen az az utolsó, legmagasabb, hozzá legközelebbi stabil szint, és próbál rávenni arra, hogy nem kell nekünk feltétlen fejlődnünk szellemileg, vagy ha igen, akkor kis lépésekbe tegyük meg. De valójában ennek a szellemi fejlődésnek sem lehet más az értelme, mint az, hogy az azonosulásainkat megszüntessük egy már magasabb szinten. A lélek stabilitásánál megszüntetjük az anyaghoz kötöttség szintjén az azonosulásainkat, az érzelmi azonosulásainkat, és a szellem szintjén is meg kell valójában szüntetnünk ezeket. Ez a hit a világképünk letisztításával jár, be kell látnunk egyszerűen szellemi szinten azt, hogy ha a lélek stabilitásához nincs szükség, sőt nincs helye az azonosulásainknak,
akkor valójában szellemi szinten is ezeket le kell tudni tenni. Tehát a harmadik szakaszban beszéljünk arról, amikor elszáll a hő-légbalon. Mindenképpen lesz spirituális ego, de kordában lehet tartani, és minél nagyobb szellemi tapasztalásunk van, annál inkább a tudatosság fog felé kerekedni a spirituális egónak. Tehát lélek és szellem együttesen emelkedik tovább, és ez idő alatt a test az pedig gyógyul. Ez az emelkedés ugye arról szól, hogy korábbi megéléseink, tapasztalataink által formált bölcsességeinket alapul véve felülvizsgáljuk a hitrendszerünket. Eddig éltünk egy valamilyen vak hitben, amit kaptunk a családtól, kaptunk a külső körülmények hatására, kialakultak bennünk mindenféle akár valós, akár tévhitek, vagy akár hiedelmek, és ezeket felül kell vizsgálni, hogy melyek azok, amik valóban ránk nézve validak lehetnek. Ekkor ugye szárnyra kap mondjuk úgy a lélek, megéljük azt, hogy kibontunk egy dobozt, kinyitunk egy dobozt, valami a szellemiségnek, a spiritualitásnak valamilyen kis szegmensét megvizsgáljuk, és valamiféle felismerésre jutunk. De amint megkapjuk ezt a felismerést, ki fog nyílni egy újabb doboz, mert hogy újabb és újabb kérdések vetődnek fel, és ezek egészen addig fognak zajlani, akár szinte az őrület határába képesek kergetni az embert, addig fognak zajlani ezek az újabb és újabb dobozfelnyílások, amíg rá nem találunk a szellemi stabilitásunkra. Én a szellemi stabilitásba ott találtam rá, amikor felismertem a bölcsesség, a hála és a szeretet viszonyát. Felismertem az erre alapozható értékrendet, ami mind a test, mind a lélek, mind a szellem szintjén valid és működőképes, és ráadásul egyszerű és hatékony. És amikor a hőlékbalon már megjárta a maga útját, és letisztult a világképünk, akkor gyakorlatilag már nem akarunk többet táplálni a szellemben, hanem azt mondjuk, hogy megérkeztünk, ahova akartunk, és felismerjük azt, hogy valójában mi emberek test, lélek és szellem vagyunk, és egy kicsit megfeledkeztünk a testünkről, az anyagi létről, és ekkor a ballon ereszkedni kezd. Vagy azért, mert már elfogyott az energiánk, és már nem akarjuk tovább táplálni, vagy azért, mert valóban megalkottuk azt a hitrendszerünket, ami a bölcsesség által is alátámasztott, és ráismerünk arra, hogy mindenre szüksége van a testünknek is. A ballon ereszkedni kezd, mi pedig gyakorlatilag, közben váltok, bocsánat a képpel, tehát a ballon ereszkedni kezd, és mi pedig gyakorlatilag a lélek és szellem szintjén megélt tapasztalásainkat, az abból formált bölcsességünket visszaintegráljuk a test szintjére, és akkor fog igazából látványosan gyógyulni a testünk. Menet közben is gyógyul már, az azonosulásainkat, ahogy elengedjük, folyamatosan gyógyul, a test, lélek, szellem egységben mozog, egységben fejlődik, egységben gyógyul, vagy hanyatlik akár. De meg kell érteni, hogy nem maradhatunk fent a lélek és szellem szintjén, mert ott a test nem tud érvényesülni, márpedig mi 3 dimenzióban
létezünk, tehát mindezt vissza kell integrálni az anyagba, és akkor fogjuk elérni a teljes egységünket, akkor érjük el a teljes stabilitásunkat. Itt láthatjátok az utolsó kis ábránál, hogy gyakorlatilag a kosárba lazán, könnyedén landol maga a hőlégballon. Mondhatnám azt is, hogy valójában ez lesz az a kis összecsomagolt egység, amire azt szokták mondani spirituális körökben, aztán, hogy igaz vagy nem, kérdőjelezzük meg, de hogy eljutunk arra a szintre, amikor már nem kell újra majd testet öltenünk és leszületnünk egy következő életre, mert hogy megfejlődtük a teremtői fényminőségünket, és visszatérhetünk az eredetünkhöz. Ez volt tehát ez a hőlégballon elmélet, amin én úgy gondolom, hogy legjobban tudtam a számotokra megmutatni ezt a fejlődési folyamatot, és remélem, hogy érthető volt és befogadható mindenki számára. És azt hiszem, hogy én ehhez most már többet nem is nagyon akarnék hozzáfűzni, mert ez egy elég komplett volt így. Természetesen a fejlődésnek rengeteg eszköze van, rengeteg állomása van menet közben, nem csak az azonosulások megszüntetése, hanem egyéb más dolgok is, amik egy külön képzés részei lehetnek, amit nem is lehetne így egy videóba belezsúfolni, úgyhogy ezt nem szeretném itt tovább taglalni, illetve magának a fejlődési folyamatnak is, a lélekfejlődésnek is van egy megfelelő vizuálisan megjelenítő ábrája, egyebek. Az most azt gondolom, hogy sok lenne ide, de a későbbiekben vélhetően erre is sor kerül. Amit szerettem volna, hogy lássátok a tudatosságnak a szintjeit, lássátok a tudatosság fejlődésének az ívét, illetve lássátok azt is, hogy voltaképpen a tudatosság is egy teljes tudatosságfejlődés és egy teljes kört ír le, hiszen onnantól, hogy kibontjuk a ballont, odáig tart, hogy a ballon visszaereszkedik a kosárba. És remélem, hogy sikerült kicsit helyére tenni azt is, hogy valójában az ego és a spirituális ego mennyire nem nélkülözhető, illetve hogy szabályozható. És a szabályozás a lényeg, nem az, hogy letegyük és nullára redukáljuk, mert nem lehet és nem is lehet érdekünk, hogy ezt tegyük. Remélem, hogy ez világossá vált. Köszönöm szépen a figyelmet, hogy velem tartottatok. Kérlek titeket, hogy ha lehet, akkor lájkoljátok ezt a videót, iratkozzatok fel a csatornára. Minden héten igyekszem egy impulzus videót közzétenni, amihez majd társítom a kifejtős videót is. És azt javaslom nektek, hogy az impulzus videó nyomán gondolkozzatok el a kérdéskörön, és utána csatlakozzatok be a YouTube videó megnézésébe, ahol részletesen kibontom, mert akkor azt talán segíthet ez a folyamat így abban, hogy a saját kérdéseidet, a saját elakadásaidat fel tud tárni, és ebben a videóban megkeresni a válaszokat. Ha pedig nem találsz rá választ, akkor kérlek, hogy írj nekem bátran a
szia@dualvilág.hu-ra, és igyekszem minél hamarabb megválaszolni, illetve ha sok kérdés érkezik, amire a videóban nincs válasz, vagy nem csak néhány megerősítés szükséges hozzá, akkor akár kiegészítésre is kerülhet, akár ez a tudatosságról szóló mai videó is. Köszönöm, hogy velem voltatok, lájkoljatok, iratkozzatok fel a csatornára, és keressetek akár a dualvilág.hu weboldalon is. Figyeljétek a képzéseket, találkozzunk. Legyen csodásan szép napotok!